Minél egyszerűbben, természetes alapanyagokkal hozzunk létre olyan élelmiszereket, ami nem kell gondolkodni, hogy mi van benne, nem kell olvasgatni állandóan a címkét. Édesapa hentes, és onnan jött nekem ez. Maga a szakmai rész, amit ő tudott, azt fogott meg, és azt próbálom ide úgymond kicsit ebbe a modern világba átemelni. 7 éves voltam, amikor az első borjút kaptam úgy, hogy akkor azt nevelni kell, gondozni kell, rendezni kell. A Csáfordi szőlőhegyen van, ez a Balókai Dűlőn vagyunk mi, és itt alakítottuk ki a Lidl Portát. Akkor az én nevemből és a rind mint marha állt össze. Mindig a természetes dolgok fele mentünk, semmiféle kiegészítő takarmányt igazából nem használtunk, hanem arra törekedtünk, hogy olyan tápanyagdús táplálékot állítsunk nekik elő, hogy nekünk is meglegyen a megfelelő tápanyagtartalmú alapanyag, mind húsban, mind tejben, mind feldolgozott termékben, mint az állat is úgymond egészséges legyen és jó legyen, mert csak így működik ez az egész körforgás. Félszabadon vagy szabadtartásban vannak. Magyar tarkáknál ugye ők általában kettős hasznúak, ami azt jelenti, hogy tej és húsra is jó, ami nekünk a tej szempontjából annyit jelent, hogy a borjút szépen tudja nevelni, ez is, hogy a természetes közegben maradjon minél tovább. Nem az a cél, hogy minél előbb felhízlaljunk egy állatot és levágjuk. Egyrésztről azért, mert nem sietünk sehova, egy jó minőségű húst tudunk adni, és nekünk ez a fontos, hogy inkább kevesebb legyen, de jó minőségű. Én ragaszkodom hozzá, mindig én töltöm, és én pározom, és én csinálom, mert valahogy ez egy ilyen, ez a csak én tudom megcsinálni, nyilván nem. Ami nagyon kiemelt nálunk, ez a csemege, ami az a paprikás szalámi, a másik meg a borókabogyós. Borókabogyó egy kicsit édeskés, kesernyés fűszer. Igazából előtte is érleljük a húst sóval, utána a fűszerekkel, aztán ugye ledarálás után is egy kicsit érleljük, utána van a betöltés, amit a füstölés még az ilyen, amihez én ragaszkodom, hogy azt én szeretném csinálni, és én csinálom, mivel nálunk nem hideg füstölés van, hanem meleg füstölés. Sokkal nehezebb a meleg füsttel dolgozni, a termékekben is látszik, hogy a kockázat az megjön a végére, hogy érdemes kockáztatni. A Lidl Porta már nem csak feldolgozó, hanem rendezvényhelyszín is. Van egy rendezvényhelyszínünk, egy zárt és egy nyitott is. Az a cél volt, hogy minél természetközelibb helyen legyen, hiszen még a csillárunkat is szekérkerékből készítettük. Ha hidegtálról beszélünk, az állapra leszeletelve termékeket rakunk fel. Emellé szoktam még felrakni friss tehintejből készült sajtokat, amennyire lehet a saját zöldségeink, gyümölcseink még felrakva, akár hideg tálkínálatként, vagy meleg étel kínálatként is tudjuk az alapanyagainkból készült termékeket kínálni a vendégek részére. Amit megesszünk, azok vagyunk. Célom, hogy ezt minél több emberrel megértessem. Fontos nekem az, hogy közelebb hozzam az embereket az állatokhoz, vagy a feldolgozáshoz, vagy hogy mit esznek, de közben nyugodjunk is meg egy kicsit. Ezért próbáljuk ezt a milliót itt valahogy felépíteni.